mit csinálnak a social médiában a gyerekekkel az emberek, a szülők. Volt is egy reklám Amerikában ezzel kapcsolatban. Az volt a reklám lényege egy dióhéjban, csak hogy elmondjam, hogy egy család megy egy plázában, vagy egy ilyen nagy bevásárlóközpontban, anyuka, apuka, meg a kislány, aki mondjuk, mit tudom én, 6 éves. És ez a reklám, hogy mennek a bevásárlóközpontban, és így jönnek szembe emberek, és így mondják, hogy Stacy, most kitaláltam egy nevet, Stacy, milyen volt a foci? És akkor így, ahogy így elmennek mellettük, így néznek rá, hogy ki volt ez? Ismered ezt az embert? Nem. És mennek tovább, és Stacy, mondja egy másik nő, finom volt a süti, amit tegnap ettél? Meg mit tudom én, és az a lényeg, hogy ilyen személyes részleteket osztanak meg idegenek a plázában vele, és akkor a reklámnak az a lezárása, hogy osztogass csak nyugodtan a gyerekedről minden szart Facebookon, mindenki látja. Így ez a lényeg, és akkor ott az egyik csávó így pont így egy ilyen ballókabárban ott lapozgatja, és akkor így megy a mozgó lépcsőn, meg mit tudom én, és akkor ez volt a reklám lényege, ez egy ilyen figyelemfelkeltés arra, hogy nem biztos, hogy a legjobb ötlet ezt csinálni, mert nem mindenkinek ugyanazok a szándékai, illetve szerintem nagyon sokan nem gondolják ezt feltétlenül végig,